Mi a Fuma? A Fuma egy egyedülálló meditációs applikáció, mely a hatékony manifestáció gyors és pihentető eszköze. Ez a telefonodra egyszerűen telepíthető app napi 20 perc pihentető gyakorlással segít megteremteni és elérni az életben mindent, amit csak szeretnél. Ez a fejlesztés a világon egyedülálló abban, hogy saját magadnak összeállíthatod. Több száz szuggesszióból választhatod ki, és szabhatod magadra a te optimális megerősítő meditációdat. A gondolkozás mágia, mert a gondolatainkkal folyamatosan teremtjük a jövőt. Ezt a teremtési folyamatot emeli a Fuma tudatos szintre. Az applikáció napi használatával a manifestációs képességed extrém módon felerősödik. Ezáltal egy természeti törvény kérlelhetetlenségével sokkal gyorsabban teljesülnek céljaid, vágyaid. Segíts a tesztelésében, fejlesztésében, és cserébe használd most hetekig ajándékként. Foglalkoztat a jövőm, mivel a hátralévő napjaimat ott szeretném eltölteni. Woody Allen.